Szevasztok, üdvözöllek benneteket! Ez nem egy Total Car magazin, pusztán egy rövid videó azoknak, akik a régi motorok iránt érdeklődnek, ezen belül is kifejezetten egy ilyen gyönyörűségben gondolkodnak, mint ez itt mögöttem, amit úgy tart számon a hozzáértők köre, hogy a motorok legendája, és amit úgy hívunk, hogy Honda VFR 750 RC36-os. Egy igazi kuriózum, hasonlóan az autók közt rohangáló bogárhátúakhoz. Mondjuk nekem pont nem a szívem csücske, én sokkal jobban vonzódom az XL-es endurokhoz, úgyhogy váltani is fogok, de attól függetlenül nagyon szeretem ezt a gépet is, mert egyszerűen jó és kész. Akkor jöjjön egy kis bemutatás, ez itt konkrétan egy 93-as gyártmányú, tehát 26 éves vas, csutka kormánnyal, és ahogy láthatjátok, igazi sportúra sziluettel. A 235 kilós, de ha megtöltjük a 19 literes tankot, akkor mindjárt 251-2 kiló lesz belőle. És 750-es 4 hengeres V-blokkal van ellátva, ennek köszönhetően elég markás hangja van, de igazából akkor válik markánsá a hangja, hogyha már 800-es fordulat fölött járunk vele. Jó. A teljesítménye 74 kW, 101 lóerőnek felel meg. A vezérlése, szelevvezérlése fogaskerekes, úgyhogy nem kell félni, hogy gyakorlatilag az életben nem megy tönkre. És ennek a fogaskerekes szelevvezérlésnek hála a jellegzetes sivító hangot ad, amikor húzzuk neki a gázt. De hát 8000 fölött lesz nagyon jó a hangja, azt hiszem, ezt mondtam is az előbb. És a benzint egy 34,1 mm-es Kayhim karburátor szolgáltatja. Nagyon erős, nagyon jól húz, alacsony fordulaton is jól tol, ahogy mondani szokás, mélyről húz, mint a vízhordólány. 6 sebességes, 5. alapjáraton is nagyon kényelmesen lehet vele közlekedni városi forgalomban is, de ha igazán vagánykodni akarunk vele, akkor érdemes visszakapcsolni 3-as, 4-esbe. Egyrészt azért, mert alacsony fordulaton nem szereti tehát rángatja a láncot, érdemesebb visszapakolni, meg hát azért csak pörgősebb 3-as, 4-esbe. Tehát a lényeg az, hogy végülis ez egy fontos dolog, hogy nagyon tudja cibálni a láncot, hogyha nagy fokozatban, alacsony fordulaton mész. Minimum 3-4 ezeres fordulattal kell közlekedni, akkor az igazi. A fogyasztása körülbelül 6-7 liter. A kilométerórája 280-ig van számozva, de 240 km/h igazából gond nélkül elmegy. A fékhatást elől 2 darab 298 mm-es tárcsa biztosítja, hátul egy darab 256 mm-es, ebből ki is sakkozhatjátok mindjárt, hogy a hátsó fék jóval gyengébb, igazából az tényleg csak egy ilyen lassítófék, a biztos megállást azt a 2 együttes használata adja. A fékolajat a csutka kormányon látjátok, a kémlelő ablakot a jobb oldalon, bal oldalon a kuplungolaj kémlelőjét. Tehát olajos kuplungos, ugye, a motorolaj és a hajtóműolaj kémlelőjét ne keressétek, ez ugye egy közös dolog lenne, de nincs, ugyanis nívópálcás. A kerekekről, hát az elsőről gondolom nem kell reggelni, marha egyszerű leszedni. A hátsónál is elég mindössze 4 csavar kihajtani, és már le is ugrott, és ehhez még csak a kipufogót sem kell leszerelni, elég a kipufogó végdobjának a rögzítő csavarját kihúzni, a dob kifordítható, és már le is ugrott a kerék. Jó, a kerekek elől 17x3,5 colos, a hátsó 17x5,5 colos, a gumik elől 120x60-as, a hátsó pedig 120x70-es. A tükrök is nagyon jól vannak elhelyezve rajta, nagyon jól be lehet állítani, úgy értem, hogy azt látom bennük, ami mögöttem van, nem pedig saját magamat, mint ahogy ez a legtöbb motorkerékpár tükörjeinél működik. A lábtartók is rendkívül utasbarát módon vannak felhelyezve, tehát nincsenek túl magasan. Pont jó, úgyhogy akár órákon keresztül is kényelmesen lehet rajta utasként is gubbasztani. Jó, azt mondja, hogy mi van még erről. Hát a menettulajdonságok nagyon kezes járgány egyébként, marha jól lehet dönteni, szinte kívánja a kanyarokat. És szerintem elmondható, hogy talán az egyik, ha nem a legmegbízhatóbb motor. A blokkja szinte golyóálló, a vázissal szemben a mai présöntött konstrukciókkal. Bármilyen baleset, hát ne történjen baleset, de ha véletlen történik, akkor nem kell attól félni, hogy bármi komolyabb baj essen. Nem beszélve rólad, ugye, mert azt tudjuk, hogy motoron azért könnyű elpatkolni. Tehát ha magunkat nem számítjuk, a motort igazából nem kell félteni, kiheveri a bukásokat nagyon jól. Jó, ami bibi lehet vele, ez tipikus Honda betegség, hogy a feszszabályzója képes időnként
állítólag. Képes túlmelegedni, majd mindjárt mondom, hogy miért állítólag. Na most olyankor az aksi vagy megfő, vagy lemerül, aztán jöhet a tréler. Bár ami azt illeti, állítólag még soha senki nem hallott olyanról, hogy egy VFR vagy az út mellett, vagy egy tréleren dekkolt volna. Úgyhogy igazából talán ettől sem kell tartani. Jó, igazából más nem érdemes tudni, így laikusként, ha esetleg ilyet szeretnétek vásárolni, ennyi így előzetesben elég, aztán ha jobban el akartok merülni a témába, akkor van szakirodalom róla bőven a neten, gondolom. Jó, és akkor így végszóként lássuk a hangját. Ezeket elrakom, mert lepottyognak nekem. Jó. Oké. Alapjáraton is, mintha csak egy chopper lenne, gyönyörű. Gyönyörű. Jó, hát ennyit akartam. Köszönöm a figyelmet, szevasztok!